Csengő szól, lánya hullahó, úttonyos tulatos doboz szegény télapó. Dühösen morogja, ilyen vacak nap. Ki gondolta, hogy a számom durdefektet kap? Télapó itt van, hó a sugája, Jég a cipője, menj a csudába. régen látom a bakancsát kopni. Ezért van rajta 3 zokni. Fázik a Mikulás, ő is ember, Bedob egy felest, de többet nem mer. Figyeli a főnök egy felhő szélén, kirúgják a melóból még a végén. Csengő szól, kis csenge vajon. A Mikulás sorra esett a fehér habon. Utonya felborult, minden szétgurult. Olyat mondott szakálla is nyomban elvirult. Csizmámat kitettem az ablakba én. Úgy is tudom télapó, hogy nincs semmi remény. Nem lesz ott semmi sem, ilyen rosszumát. Hogy tennéd te be a csokit az üvegen át? Na kisfiam, szervusz! Csokkolom, Mit kérsz a télapó bácsitól? Talán egy új bicikli? nem, Akkor egy új hajót? nem, Egy új mozdony? nem. Hát akkor mit kérsz? Egy új apukát. Van egy titka, nem tudni róla, a Mikulásnak is van Inflációja, az idén mindenki keveset kap, mert a pénzszaros kútnál drága az ad. Régi szöveg, Közönjél nagyot, hadd üljek le, mert fáradt vagyok. a meséért mindenki bevette. De a puttonyt a kampusz viszi helyette. Csengő szól, jön a télapó. Röhögnek a kampuszok, mert belepte a hó. Szakálla, olajos, mérges is nagyon. Most állít, hogy gyújtás szegény a rénszarvason. Csengő szól, jöjjön biztos úr. Kirabolták a télapót, éjjel piszkosul. Puttonya elveszett, tépett a szakál. -10-ben a télapó klotkagyában áll. Ülj ide mellém, kisfiam, és énekelj valami szépet a Mikulás bácsinak, egy gyönyörű Mikulás dal. Mondjuk azt, hogy imádlak, homorú hamután.